Sziasztok! Megnézzük, hogy a lélektársak, akik ide látogatnak hozzánk, azoknak az energiája, ők hogy vannak, mi a helyzet velük, mit lehet róluk tudni. Ezek a lélektársak, aki bárki lehet. A szerelmed, a barátod, a családtagod, ismerősöd, szóval bárki. Lássuk, mit tudhatunk meg róluk, mi a jelenlegi helyzete ennek a lélektársi kapcsolatnak. 2 kérnék szépen a női jelölővel jelzett személy részére, és 2 majd a másikra. És kérlek benneteket, hogy döntsétek el, hogy szerintetek ti melyikek vagytok ebben a kapcsolódásban. Úgyhogy 2 kérek a női személy jelölőre a jelenlegi szituációval kapcsolatosan. És a férfi esetében úgy tűnik, az a személy, akit a női személy jelölő jelöl, őt eléggé akadályozzák a körülményei. Valamilyen változást szeretne. Majd mindjárt megkérdezzük, hogy milyen változást szeretne, de mindenképpen, amilyen változást szeretne, azt úgy tűnik, hogy a környezete nem kifejezetten támogatja. Viszont ettől még nem azt jelenti, hogy nem is fog bekövetkezni. De lássuk, hogy mit jelent itt az utazás. Mit tudhatunk meg róla bővebbet? Mit jelent az utazás? Hová szeretne? Milyen változást szeretne? És az ellenségre is kérnek. Kik ezek a akadályozó tényezők? Úgy tűnik számomra, hogy itt a férfit jelölő személy és a nőt jelölő személy, ők külön vannak pillanatnyilag. És a nő azt szeretné, hogyha ez a jelenlegi helyzet, illetve az, ahogyan döntöttek annak idején, ebben valamilyen változás állna be. Nagyon hiányolja, úgy tűnik számomra a lélektársát, hogy nincsenek együtt, magányosnak érzi magát nélküle, és ezt szeretné, hogyha ezen történne valami változás, ebben történne valami változás. És ugye megkérdeztem, hogy mit jelent itt ez az akadály, milyen akadály van itt. Az érzéseivel kapcsolatos vágyai beteljesülésében vannak neki akadályok, amiket nem túl szeliden, nem túl elfogadóan él meg, és lehetséges, hogy ebben az esetben, mivel nem az jött ki, hogy külső tényezők akadályozzák ezt a kapcsolatot, sokkal inkább úgy tűnik nekem, hogy a nőnek belül magában vannak problémái, vagy feldolgozandó hitrendszere, belső gyermek problémák, és ez az, ami akadályozza abban is, hogy ez a változás bekövetkezzen, amit ő szeretne. Most egészen úgy látom, hogy őt saját maga akadályozza abban, amire annyira vágyik. Igen. A férfi esetében pedig úgy tűnik, hogy ott is hamis félelmek vannak, ott is olyan képzetek vannak, amelyek megint csak erre az önszabotásra utalnak. Tehát akkor megkérdezzük, hogy mit jelent a férfi részéről a féltékenység. Mit jelent a férfinél a féltékenység? Mit tudhatunk meg róla?
és a hamisság. Hát a férfiban olyan remények vannak, amelyik igazából azt reméli, hogy csak úgy megtörténnek dolgok. Lemondott már sok mindenről, vagyis hát úgy tűnik, hogy mindenről, de ez a lemondás, ez nem teljesen szívből és nem őszintén jön, mert én úgy látom, hogy azért a tudatta mélyén, ott nagyon mélyen elásva vannak neki olyan gondolatai, érzései, amelyeknek az elvesztését azt ő nagyon sajnálná. Tehát ez a lélektársi kapcsolat, ami itt van előttünk, úgy látszik, hogy ők most nem egy párt, nem alkotnak egy párt, olyan módon, hogy nincsenek állandóan együtt. Mindketten a saját belső világukkal küzdenek, míg a női fél részéről kijött az, hogy ő az érzéseinek a megélésével, a vágyainak a megélésével van elfoglalva, és szeretné ezt a különlévő állapotot megváltoztatni. A férfi tekintetében pedig félelmek gyötrik amiatt, hogy hamis reményei vannak, félelmek gyötrik amiatt, hogy nem tud tenni semmit sem, viszont amit nem ismer el, az, hogy nagyon mélyen benne ott vannak azért ezek az érzések, és ott vannak ezek a nagyon és mély lelki dolgok, de ezt pillanatnyilag nem ismeri be. Tehát ezzel ő nem akar szembenézni. Jó, megnézzük akkor, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, mit gondol egymásról ez a két ember, ez a lelkitárs, akinek az energiája most ide beköszönt, ők mit gondolnak egymásról. Kettőt kérnék szépen a nő részéről, hogy ő mit gondol a lelkitársáról. Ő mit gondol a lelkitársáról, és mit gondol a férfi a nőről. Itt is még egyet kérek. Hát, a nő, itt úgy látom, hogy ő folytatja, tehát gondolataiban is az jelenik meg, hogy reményvesztett, hogy nem látja a jelenlegi helyzetéből a kiutat, de hát ez csak alátámasztja ez a gondolat azt, amit az előbb láttunk, tehát hogy ő a vágyainak a teljesülését azt akadályoztatva látja, de és gondolati szinten is ez jelenik meg nála. És akkor kérnék szépen valami plusz információt itt a veszteségre. Mi az a veszteség itt? Mi ez a veszteség? És a reményre is kérek. Még egyet kérek a vágyra. Mire vágyik, vagy mi az, amit gondolkodik? Aha. Hát a reményei azzal kapcsolatosak, tehát ami elveszni látszik, hogy ami a vágyai, azok igazából egy új kezdet, egy újrakezdés lenne. Új kezdet vagy újrakezdés. Hogy ez ebbe egyáltalán tegyen-e energiát, vagy foglalkozzon-e vele, ezen jár az ő agya a férfival kapcsolatosan, illetve a másik lehetőség az, hogy vajon a férfi gondolkodik-e azon, hogy újra kezdjék azt a dolgot, mert jelenleg hát veszteséget él meg, legalábbis a női fél mindenképpen.
és nem látja és itt megint annak a folytatását érzem, hogy nem látja a reménynek, tehát nem látja a helyzetben a reményt, hogy ennek van valami racionális alapja. Tehát ő gondolkodik azon, hogy mit csináljon, de úgy mélyen belül megint ez az önszabotázs energia vagy érzés jön át, tehát az van itt benne. Ugyanakkor a férfi részéről ő pedig azt gondolja a nővel kapcsolatosan, hogy ez a kapcsolat, ami a kettejük között van, az egy csodálatos ajándék az ő számára. Itt jelen esetben a házasságot nem biztos, hogy házasságként kell értelmezni, bár lehet, ez érinthet olyan embereket is, akik nézik most ezt a videót, hogy ők valóban egy ilyen felvállalt kapcsolatban élnek, csak éppen most jelenleg nem a legjobb szakaszban van ez a kapcsolat. És itt úgy látom, hogy a nő részéről vannak a kétségek és az aggályok leginkább, és a férfi azt pedig kifejezetten egy ajándékkapcsolatnak látja. De akkor megkérdezzük, hogy mi ez az ajándék még, mit tudhatunk meg róla pluszban, a férfi mit gondol ezzel az ajándékkal, mi az, ami az ő gondolataiban még van itt ezzel kapcsolatban. És a házasságra is kérek. Jó. Hát a férfiban az van, hogy ő szeretne újra találkozni. Szeretne újra találkozni a női párjával, szeretné ezt a köztük lévő távolságot valahogy csökkenteni, mert ez most nagyon bántja őt, zavarja, de úgy érzi, hogy ennek a találkozásnak rengeteg akadálya van. És tulajdonképpen attól fél, hogy ha nem találkoznak, akkor nem az jött ki, hogy vége lesz ennek a kapcsolatnak. Nagyon érdekes. Egyik részről sem jött még ki a végére utaló jelző, hanem sokkal inkább, és az előbb a nőnél jött ki, hogy elmagányosodnak a másik nélkül. Tehát nem tudnak találkozni, ezt érzi a férfi, hogy nem tudnak találkozni, nem látja rá az esélyt, bár nagyon szeretnék, egyáltalán nem látja rá az esélyt. Nagyon-nagyon rosszul érinti a köztük lévő távolság, viszont egyelőre nem lát változtatásra módot. De hát akkor megnézzük azt, hogy ha már így gondolja a férfi, hogy ők mennyire szeretnének találkozni, akkor, és a nő is ennyit gondolkodik, akkor mit éreznek egymás iránt? Mit tudhatunk meg arról, hogy ők mit éreznek egymás iránt? És akkor 2 kérnék szépen arra, hogy mit érez a nő a lelkitársa iránt, a férfi lelkitársa iránt, mit érez a nő a férfi vagy a lelkitársa iránt. És a férfi mit érez a lelkitársa iránt? Hát az előbb mondtam éppen azt, hogy nem láttam itt a kapcsolat lezárására utaló dolgot, most sem azt látom, hogy lezárult. Sokkal inkább azt látom, hogy a női fél azt érzi az ő lelkitársa iránt, hogy
hogy teljesen megváltoztatta ez a kapcsolat, vagy ez a személy megváltoztatta őt. Átalakította a hitvilágát, a belső érzéseit, gondolatait, hogy minden megváltozott körülötte és benne. De olyan itt a halállal, mint hogyha így visszafordíthatatlanul, igen, ez a szó jut eszembe most, hogy visszafordíthatatlanul megváltoztatta az ő életét ez a férfi, és ezt érzi. És akkor kérnék szépen még itt a halálra, hogy mit tudhatunk meg róla bővebben. És az állandóságra is kérek. Ami kijött, az arról beszél, hogy ugye mondtam, hogy visszafordíthatatlanul nagy változást érez a férfival kapcsolatosan, amit benne generált, és itt az utazás és a pénzlapja ezt mutatja számomra, hogy nagyon nagy változás történt a nőben. Lehet, hogy ez a nagy változás az oka annak, hogy ő most még teljesen össze van zavarodva, és nem tudja, hogy mit akar, mint amit az előbb mutattak a lapok, de itt most egyértelműen ennek a vonulata megy tovább, és ez a változás ez úgy következett be a nő életében, hogy hogy nem is vette észre tulajdonképpen, olyan gyorsan történt, és olyan, mintha így ez a tolvaj is ajándékkal, hogy mindent, amit a múltban hitt és fontosnak tartott, az úgy egyszerűen csak eldűnt az életéből, vagy a lelkéből, a belsejéből ennek a nőnek. Ez nagyon, hát nagyon nagy változás tényleg. Tehát, hogyha hirtelen egyszer csak azt veszed észre, hogy valaki más vagy, más a fontos, másképp látod a dolgokat, mint valaha. Ez nagyon nagy változás valóban. És a férfi részéről pedig hasonló jött ki. Egy fokkal lágyabb változata, mint amit a nőnél elmondtam, de mind a kettő ugyanazt jelenti bizonyos szempontból. Tehát a bíró az is egy változást jelent, egy bizonytalanságot jelent, a szerencsekerék itt jelenti a sorsot, tehát, hogy ha a nőre gondol ez a férfi, akkor azt érzi, hogy itt ő neki ilyen sorsszerű változások történtek az életében. Nem látja és érzi olyan mélyen, mint ahogy a nő érzi itt ezekkel a lapokkal. A férfinél nem történtek meg ezek a nagyon mély, sőt nem is visszafordíthatatlan változások, mint ahogy a nő érzi, de mégis, mondom, nagyon hasonló az, amit ő megél. Tehát mind a ketten úgy érzik, hogy a másik feltűnésével az életükben valami nagyon jelentős változás következett be, amit, és itt nagyon fontos, mind a ketten úgy éreznek, hogy mintha irányítva lett volna, mintha az élet, a sors, a jóisten, az égiek, az univerzum ki mit gondol, szóval, hogy valami külső erők irányítanák vagy irányítanák az ő életüket. De akkor kérlek szépen a bíróra még, hogy mi az, amit a férfi még itt érez, vagy mit tudhatunk meg ebből. És a szerencse
nagyon érdekes, mert ugye olyan, mintha megfordult volna itt az érzéseknél, az egymással kapcsolatos érzéseknél, olyan, mint ha megnézitek visszatekeritek, akkor az előbb a nőnél jöttek ki hasonló lapok, hasonló sorrendbe, illetve a férfinál is. De szóval, hogy a férfi részéről, mint mondtam, nem olyan mély átalakulás történt, mint a nőnél, bár látszólag nála is elkezdődött valami, de ő ettől össze van zavarodva, és most nála jön elő megint ez a önszabotáló érzések, a vágyai megélésével kapcsolatosan, és ez nem annyira tetszik neki, de ugyanakkor meg fél is. Fél a veszteségtől, fél attól, hogy mi fog történni, és elképesztő szomorú. Nagyon nagy szomorúságot él meg, szinte már depressziós ez a szomorúság. Ha össze akarom hasonlítani, illetve nem csak akarom, tehát a lapok is azt mutatják, tehát, hogy amit a lapok is mutatnak, a női rész, ő ezt a változást, az érzéseit, a mély szintű változást, azt lélek szinten megélte, és átlátja, átérzi. A férfival történik hasonló változás, de úgy látom ezekből a lapokból, hogy ő nem hajlandó ezt elfogadni. Ő ezzel még dacoskodik, ezzel még szembe megy. Ő túlságosan racionális, túlságosan a fejében van. Ő nem hajlandó elfogadni. Valahol érzi, tudja ennek a változásnak a folyamatát, a folyamatban létét, de nem akarja ezt befogadni. Ő nem akarja elhinni. Míg a női fél azt mondja, hogy már elfogadja. Tehát ő már mint lezárt tényt, amivel mondtam, hogy visszafordíthatatlanul nagy változás történt az ő lelki világában, érzéseiben. A férfinél talán azért is jött ki. Nagyon szép tükröt mutatnak ők így érzésekben és gondolatokban, és az elején azt mondtam, hogy a nő a korlát ennek a kapcsolatnak a fejlődésében, de igazából most azt mondom, hogy egyik sem korlát, hanem valami olyasmit is mondtam, hogy mind a ketten fejlődnek, és talán a női fél az előbbre van ebben a fejlődésben, és a férfi az, aki most itt az érzéseivel még hadakozik sokkal jobban, mint a nő. A nő gondolatban, miután ez megtörtént benne, ezek az érzésváltozások, a férfi viszont az érzéseit nem akarja elfogadni, mindazt, ami benne végbe megy. Jó, hát akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat. Megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben, hogy mi várható ebben a kapcsolatban a következő 1-2 hétben, és a kapcsolat jellegére kérnék szépen, vagy állapotára, státuszára kérnék szépen 2 a nő részéről. Igen, még egyet. És 2 a férfi részéről. Úgy tűnik, hogy a következő időszakban is még megmarad ez a távollét, a távolságtartás, de valami meg fog szűnni a jelenlegihez képest, és akkor erre kérnék szépen még rá a tolvajra,
kérnék rá valamit, hogy mi tudhatunk meg, és a katonatisztre is kérek. Olyan, mintha a nő részéről beavatkozna a sors, lendítene a sors kerekén, és ez az önszabotáló viselkedése, amit az elején mutatkozik, az, minthogyha hát eltűnne. Lehetséges az is, hogy eltűnik. Bár mondjuk 1-2 hét alatt azért az nem biztos, hogy valószínű, vagy tehát, hogy teljesen végig tud menni, de legalábbis elindul egy olyan folyamat, elindulhat sok esetben, hogy ezt az önszabotáló magatartást, ezt kezdi feladni a nő. És elképzelhető, hogy úgy gondolja, hogy ezt a kapcsolatot le kell zárni, be kell fejezni, és ezért nem nagyon érzékelhető már ez a távolságtartás. A férfi részéről viszont úgy tűnik, hogy valami felfokozódik az ő vonatkozásában, de megkérdezzük, hogy mi az, ami a szerencsétlenség, mit tudhatunk meg róla bővebbet, a szerencsétlenségről. És a házra is kérnék szépen. Hát valószínűleg ti jobban látjátok így a kártyákat, mint én, viszont ez így nekem nagyon macerás. Na mindegy, szóval mint mondtam, felfokozódik a férfiben, elkezd benne a szenvedély erősödni, a belső vágya, rengeteget gondol a másikra, rengeteget gondol az érzéseire, rengeteget gondol a múltjukra, amit időnként igyekszik letagadni, hogy tényleg úgy volt, ahogy volt, viszont ez egy állandó önmarcangolásba torkollik benne. Szóval pillanatnyilag úgy látszik, hogy ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben még nem éri el a happy endet. Tovább folytatódik az ő küzdelmük külön-külön, de mint láttuk a női félnél, nagyon is pozitív irányba változnak a dolgok. Nem a biztos, hogy a kapcsolat maga, de hogy a személyiség fejlődésük az egy nagyon pozitív, az biztos. És tulajdonképpen a lelkitársak is ezért találkoznak, hogy segítsék a másikat, és ez nem mindig jó és könnyű a hétköznapokban megélni, de itt látszik, hogy itt azért folynak a dolgok. Köszönöm szépen, hogyha itt vagytok, és köszönöm, hogy megnézitek, ha megírjátok, hogy titeket ez hogyan érint, és mi történik nálatok. Mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!